társaságvágyó. Sziasztok! Ebben a videóban láthatjátok, ahogyan a szőlőt kiszedjük a helyéről. Itt az ebédhez készültem elő, mert grillben sütöttem meg a krumplit. A hangomat remélem el tudjátok nézni, mert nagyon meg vagyok most fázva. Hát szia! Jövőre jó sok ilyen tüzelőnk lesz. Ez belőle. Begyújtós. És ez jó száraz is amúgy. Hát ja, az biztos. Meg hát már csomót, ugye, hogy a gyümölcsfát, az összes barackfát kivágtuk, abból is rengeteg van. Hallod, 2 ilyen láda, 1 ilyen hordó. Hát ja. És még csak másfél sor van behordva. Eddig van a hordó. Kemény. Hát már mondom, már van vagy 5 vagy 6 zsák. Micsoda? Szerintem többet is. Most nem használtunk olyan sokat idén azért. Hát úgy mondjuk igen. De nem kell sok begyújtásra. Tényleg. Mi csak begyújtásra. Sajnos elég kevés faszén maradt a vajról, nagyjából ennyi, amennyit itt láthattok, úgyhogy sajnos csak a krumplikat tudtam megsütni, mert nem vettünk idén még. Már 3 sor szőlő le lett metszve, és a drótok is le lettek csipkedve. Itt láthatóak a drótok, amik jelenleg le vannak szedve, itt éppen folyik a darálás. Több zsáknyi és hordónyi fadarálék lett. Itt el is készültek a krumplik. Amúgy a szüleim segítettek, az öcsém és az öcsémnek a barátnője, illetve Ádámnak az apukája. Faszén hiányában ugye bent a konyhában tudtam már csak megsütni a szalonnákat, mert ez lesz a krumplik mellé az ebéd, illetve ugye még kenyér. Az elkészült szalonnát vittem ki a kiülőhöz. Jön az operatőr, jön! Hú! Így jött végig! Nem. Ezután következett egy gyors ebéd, amúgy az ebéd az mindig jó hangulatban telik nálunk. Ebéd után Ádám elkezdte elhordani a kihúzott oszlopokat, de természetesen a többiek is utána csatlakoztak hozzá. Itt már látható, hogy kezd üres lenni az egész terület. Ha nem tudnád, miért szedtük ki a szőlőket, akkor nézd meg korábbi videóinkat, és iratkozz is fel. Nagyon furcsa amúgy, hogy ilyen üresség van. Arra a döntésre jutottunk, hogy fel is lesz szántva, és fel is lesz tárcsázva az egész terület, mielőtt belekerülnek a gyümölcsfák.
és látható felszántva még jön egy tárcsázás, ami a következő videóban látható lesz, aztán bekerülnek a gyümölcsfák, ami szintén látható lesz a következő videóban. Egy kis spoiler, lassan a gyümölcsfák is egy hete a helyükön vannak. Megnéztem, van-e tojás, de hát persze, hogy van, viszont most csak 4 volt. De ez nem igaz. Addig a pillanatig hittem, hogy 4 van, ameddig nem láttam meg, hogy az udvarban is van egy darab elhagyva. Úgyhogy Ádám felvette, mert én már kint voltam. Pont mire kész lett, addig elkezdett esni az eső. Jó szerencsénk volt. Hát ez lett a végeredmény. Mindjárt mondtam egy kicsit jobban. Ide lesznek majd ültetve gyümölcsfák, és majd később ezen a területen lesz így a kisfiúnak majd a játszótere, meg minden egyéb a gyümölcsfák között. A veteményesben egy kis madár látható, még mindig jobb, mint a fácánok, akik tavaly kikaparták a borsóinkat. Azóta fel lett tárcsázva is a kert, ahol a szőlő volt, és a gyümölcsfák voltak, pontosabban a barackfák, mert itt még mögöttem látható egy pár gyümölcsfa, ami egyelőre megmarad, aztán lehet, hogy jövőre is még megmarad, mármint, hogy majd csak jövőre fogjuk kivágni, az is lehet, hogy még a nyár folyamán ki fogjuk vágni őket, de egyelőre nem mindegy, hogy azért árnyék legyen. Most ugye fel is lett tárcsázva, szerintem azt már a következő videóban fogjátok látni, illetve a hosszú hétvégén el fogjuk ültetni a gyümölcsfákat, szóval holnap megyünk gyümölcsfákat venni, és még ki kell találnunk, hogy hogyan ültessük a gyümölcsfákat, mert fogalmunk nincs még az elrendezéséről, pedig holnap megvesszük, és holnap vagy holnap után meg is fogjuk csinálni, illetve a hosszú hétvégére tervben van a gyümölcsfák ültetésén kívül még a folyosó és az előszoba festése is, meg hát ugye kipakolása, átrendezése, felújítása, úgyhogy lesz mit csinálni a hosszú hétvégén is. Úgyhogy most a nagy feladat az, hogy kitaláljuk, hogy hova fogjuk ültetni a fákat, milyen elrendezésben, ugye, hogy később praktikus és jó legyen majd mindennek, amit ide szeretnénk. Úgyhogy most ez lesz a nagy feladat. A következő videóban láthatjátok majd a gyümölcsfák ültetését, abban biztos vagyok, meg a helyének a feltárcsázását. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót is, reméljük, hogy tetszett, és nem volt unalmas, hogy ennyiszer volt benne traktor. Hozzuk a következő videót. Sziasztok!